Ragadozó halak ívási időszaka után, leghamarabb ugye májusban ismét elkezdhetünk rájuk horgászni. És hát ilyenkor szabadul ugye a csuka mellé már a balin, a süllő, illetve a harcsa az félig meddig már védett lesz. Most a balin horgászatáról szeretnék beszélni. Itt a Tisza-tavon vagyok éppen. Ebben az évben nagyon szeszélyes volt az áprilisunk, de már most azért szebb arcát mutatja az időjárás, úgyhogy a balinok is egyre aktívabbak lesznek. Itt a Tisza-tavon én partszélen szoktam sokszor dobálni, de ez a tavasz időszakban nagyon sokszor van, hogy így szoktuk mondani, hogy bent a semmibe fogjuk meg a balinokat. Tehát vannak, mint például itt vagyok, ez az Abátszolóki öböl, de beszélhetnénk a Sadurdi öbölről, vagy éppen egyéb holtágaknak a nyílt vízi részéről. Ilyenkor úgymond bóklászik a balin, vagy a balin csapat is. Ez annyit szoktam tenni, hogy vagy úgymond a szélre bízom magam, és ütetem magam a széllel szépen, hogy ha ez ideális helyzet, akkor nem kell semmit tennem, csak vissza szél, és akkor folyamatosan dobálom a környéket, vagy esetleg ilyen elektromos motorral rásegítek a dologra, és azzal vitetem magam. A horgászat az rendkívül egyszerű így a balin szempontjából, ezért is mondják azt, hogy hát ez könnyű, meg a mostani csalimmal is, a Salmo Trillel is nagyon könnyű megfogni, de hát óriásian élvezetes pecáról van szó egyébként, hiszen olyan vehemensen kap a balin, meg olyan elemi erejű rávágásaink vannak, hogy az valami hihetetlen. És az általában természetesen a semmiből érkezik, tehát lehet, hogy egy óra hosszája dobálok, és akkor utána jön egy brutális erejű kapás. Maga a trillnek a vezetése, meg ez a horgászat nem kíván sok mindent, hát kell egy ilyen, én ezt a 240-es Spinblade-et nagyon imádom erre a célra. Ennek majdnem a legerősebb változatát, a 30-80 grammosat, mert ezzel azok a nagyon-nagyon erős, vehemens kapások is tényleg megfoghatóak. Zsinórnak általában én a 8-as használom, de egy kicsit valaki jobban fél tőle, akkor lehet akár használni vastagabbat is, de mondjuk egy 15-ös fölé semmi esetre sem menjünk, mert akkor a dobástávaink sokkal kisebbek lesznek, csali vezetés se olyan lesz. Ugye a csali vezetésről ez a nagyon gyors tekerés, nagyon-nagyon fontos, hogy tényleg a lehető leggyorsabban tekerjük ezt a csalit, és hát ebbe a csónakos horgászatba az a nagyon-nagyon jó, hogy tényleg, ha így széllel vitetjük magunkat, látszik, egy óriási terület van itt előttem, húzatom magam az elektromotorral, de mindjárt rábízom magam a szélre, hiszen nagyon jó lesz a szélerányom, egy darabig elmegyek, utána szélre bízom magam. Mindig új területet horgászunk meg, mindig új helyeket horgászunk meg, azonban, hogyha tényleg befúj minket a szél egy olyan területre, ahol nagyon-nagyon sok a balin, akkor meg fogják jönni ezek a kapások, és hát tényleg brutális erejű kapások, meg nagyon-nagyon szép balinokat lehet fogni. Az igazán kapitális balinok azért ritkábbak itt a Tisza-tavon, de ez a 2-3 kilós balinok azért szépen beszoktak köszönni. Ebben az időszakban ez egy ilyen 1,5-2 kilogrammos szokott nekem az átlagos méret lenni, de hát ez egy olyan hihetetlen élvezetes pecát tud nyújtani. Mondom, hogy ezt kár lenne bárkinek is kihagyni.